Madarak és fák napja a Fekete István Oktatóközpontban. Hermann Ottó a 20. század elejének úttörő polihisztora volt. A nagy tudós kutatómunkája mellett életét annak szentelte, hogy minél szélesebb körben terjeszte az élővilággal és annak védelmével kapcsolatos ismereteket. A Madarak hasznáról és káráról című művével iskolát teremtett a természetről széles közönség számára, mégis szakmailag meglapozottan írók számára. Irodalmi munkásságán túl az államigazgatásban és a jogalkotás folyamatában is hathatósan képviselte a természetvédelmi törekvéseket. 1906-tól az ő javaslatára májusban ünnepeljük a Madarak és Fák napját. Turkevén május 12-én szombaton emlékeztünk meg a jeles napról. Az időjárás kegyeibe fogadta rendezvényünket, kellemes meleg, szélcsendes időben tudtuk megtartani a rendezvényt. Kis Ádám vezényletével 8 órára felállítottuk a madárfogó hálókat az erdőben, a tanösvény mellett. Az első érkezők már a sikeresen befogott madarakat nézhették meg. A délelőtt során széncinegéket, barátkákat és erdei pintyeket is fogtunk. Ami most következő fog, hogy K177-es, 778-as. Ági mindjárt megnézi, hogy rendben van ugye a gyűrűzés. Ugye természetesen nem csak meggyűrűzzük a madarakat, és akkor nincsen semmi információnk, hanem egy ilyen füzetbe rögzítjük a madárnak az információit. Ez sorba az adott madárnak minden adatát leírjuk, tehát konkrétan megvizsgáljuk, mint hogyha személy információkat nyerünk ki belőle. Ez arra való, hogyha bárhol visszakerül, megint megfogásra kerül ez a kismadár immáron gyűrűvel a lábán, akkor információk legyen arról, hogy amíg elvonult innen, akkor mennyit fogyott, hol vonult keresztül, 78-as. Ugye természetesen, hogyha visszafogunk egy ilyen gyűrűs madarat, akkor nem kap még egy gyűrűt, hanem csak ezt a gyűrűt, ami már a lábán van, azt leellenőrizzük. Nézzétek csak, hogyha megvan, akkor körbefordul a madár lábán, lefelmozog, az a pici gyűrű nem fogja később zavarni. Na, van-e esetleg tippetek, hogy ő miféle jószág lehet? Kezdjük azzal, hogy milyen. Igen? Majdnem, közel jártál, de nem. Azt nézzük meg elsőnek, hogy milyen csőre van ennek a kismadárnak. Arra vagyok kíváncsi, hogy szerintetek mit ehet egy ilyen... Gilisztát. Hát azt éppen ő nem fog enni, a fülemle az már ehet gilisztát, de mit állapítatok meg a csőréről, hosszáról? 79-es gyűrűvel, ez egy filmbarát hosszálta. Szintén 8 órától volt lehetőség a kézműves házban szalmamadárkát készíteni, Bordás Zsuzsa segítségével. Ez a program a leánykákat érdekelte inkább. 9 órakor a madárvédelemről szóló előadásra még nem volt sok érdeklődő, a gyerekek inkább a szabadban figyelték Ádám munkáját a madaraknál. 10 óra körül röviden átnéztük a madaras előadást. Gyöngybagolyról hallottál már? Nem. Ilyen mesterséges odokat lehet nekik kitenni. Alapvetően a bagyok azok szeretnek olyan helyen költeni, ahol sötét van, nagyon sötét, és zavartalan a hely. Ilyen hely, ilyen zavartalan, nincs embermozgás, nem jár arra senki sem. Ilyen helyet találnak a templomok padlásain, épületek padlásain, hodályok, állattartó telepek, istállók padlásain. Viszont a bagoly az ugye nagyon érdekes módon emészti meg a táplálékát, mert szőröstől, bőröstől kicsit összetépve megeszi a rákcsálókat, a pockokat, egereket, és utána megemészti a táplálékot, és a csontokat, szőrszálakat, tollakat, azokat pedig egy kis gombóc formájában kiköpeteli, és azt nem tudja megemészteni, ugyanúgy mi se tudná, ő se tudja megemészteni, azt a csőrén keresztül kiköpeteli, és emiatt sok koszt hagy maga után. Ezért aztán a templomok meg a különböző épületek fenntartói nem szeretik, viszont hogyha az épületen lévő nyílás mögé teszünk egy ilyen költőládát, akkor nem tud bejutni a toronytérbe, illetve a padlástérbe a madár, hanem ebben költ. De egyébként szerencsésebb azt mondják a gyöngybagyászok, hogyha ez belül van ez az odú, mert így a fiókák rögtön kiugrálnak a templom elé. Majd Szász Bélának adtam át a szót és a technikát, aki a gyógynövényekről beszélt az egybegyűlteknek.
Béla nem csak mesélt a gyógynövényekről, hanem meg is lehetett kóstolni néhányat. Csalánteát, vegyes gyógyteát és bodgyaszörpét ihattak a nagy melegben megszomjazott hallgatók. Ez egy szép kis szomorú fűz. És ilyen hosszúkás, jellegzetes levele van. Hársfák. Hát itt Turkemin viszonylag keveset lehet belőle találni. 3 fajtája van. Az ezüsthás az, amit dísznövényként is nagyon sokat ültetnek. Kismadár, ez egy barátszat, éppen most jelöltük meg egy fémgyűrűvel. Megmérjük még a szárnyát. 75. Nem sok volt benne a kép. 56. Illetve 66. Igen, megvan itt a házam. Na, milyen csőre van ennek már a madárnak az előzőhöz képest? Hát inkább kúposabb, tehát hogy erőteljesebb, úgy mondanám. Nézzétek csak meg a szárnyát. Ezt a madarat úgy hívják, hogy erdei fiú. Ennek a madárnak a fiúit halljuk énekelni, nagyon jellegzetes éneke van. Hát ő nagyot csíp, nem ajánlom, inkább meg elég édeges szokott lenni, majd a végén esetleg, hogyha végeztem, jó? Akárról van ez szó. Szerintem